A feljebb való köszöntése is a honvédelmi táborban elsajátítható ismeretek közé tartozik. A Szekszárd melletti sötétvölgyi táborban 5 napon keresztül ismerkednek a gyerekek a gyalogos fegyvernemmel, nem túl extrém, de a mindennapi körülményektől eltérő módon. Az apukám is régebben, amikor régebben ő is volt katona, meg a nagybátyám is, és mondták, hogy ez izgalmas. A táborban 25-en vesznek részt. Mindannyian 15 és 18 év közötti fiatalok és az ország különböző részeiről érkeztek. Én Kisapostagról származom, Dunajvárosban születtem, és egy nagyon kedves barátom ajánlotta ezt a tábort, és ki akartam igazából próbálni, hogy milyen. A Magyar Honvédség az ország valamennyi megyében szervez nyári táborokat. Mindegyik tábor más-más katonai tematika köré épül. A Tolna megyeit harcos tábor névre keresztelték. A harcos megnevezés azt jelenti, hogy az általános lövész fegyvernemre jellemző foglalkozásokat fogunk nekik tartani. Gondolok itt tereptanra, menetgyakorlatra, harctéri elsősegélyellátásra, olyan ismeretanyagot igyekszünk átadni a fiataloknak, ami kötődik a honvédelemhez, a Magyar Honvédséghez, de amit a civil életben is tudnak kamatoztatni. A gyerekek péntekig táborozhatnak a Szekszárd melletti sötétvölgyben.